Na jó reggelt, sziasztok! Üdv mindenkinek! Ö, Kicsit megkéstem, mert 9-re terveztem, ugye, hogy itt leszek, és most még egy kicsit kóma vagyok, mert amúgy most keltem föl. Pár perccel ezelőtt. Jaj. De itt vagyok. Hmm, Csináljuk. Annyi, hogy majd most csak azért van rajta a félfüles, mert várok egy csomagot. Aztán, mivel most egyedül vagyok itthon, így jó lenne, hogyha meghallanám, hogyha ér. Viszont ez semmit nem fog befolyásolni. Úgyhogy megyünk is vissza a kis varázs sztorinkba. Na várjatok, hol vagyok? Ja, először kell nektek egy ilyen őhőkön, hogy lássátok azt, hogy mi van. Aztán az életes. Ja, úgyhogy most úgy néz ki ez az egész, hogy elnézést. Fél egyig vagyok. Durván. Aztán utána majd mert most délután van egy kis pakolnivalom. Úgyhogy azt már meglátjuk. Ja, már megint nem váltottam át a hangot. Egy másodperc türelmeteket kérném. Aztán már csinálok is nektek hangot. Oda. Meg. Mert ezt elég se hallok semmit. De most már hallok. Na. Folytatás. Ott tartottunk, hogy ja igen, a tobornak az alkatrészeit kell összeszedni. Ugyebár. Na, itt azért álltam meg tegnap este, mert szerintem itt harc lesz megint kikem. Őket. Nem állok már jól izékkel. Ilyen élettöltő cuccokkal. Viszont baj. Ez már csak lassan regenerál. Nem így akartam, de mindegy. Miért vagyok ki? Ez gond. Saját áramom riszkál amúgy. Tisztíts meg minket. Olyat nem tudsz? Akkor majd én. Úgyse. Az baj. Na. Valamit kezdjetek magatokkal, mert ez így nem lesz jó. Játszli. Nyugodj le. Lehet olyat? Nem megyek addig a közeledbe. Na, így oké. Pókláb. Anyuci? Nem adott semmit? Miért nem adott semmit? Milyen anyuci vagy te?
Ja, ezt itt tudjuk, hogy mi ez. Jó. Muta az utat. Menjünk. Nem lesz semmi, hogy felgyújtottam. Kár. Havox, cső, jó reggelt. Falu a pusztulás, értem. Ja, itt a kéz. Király. Nyújtaná a kezét, hogy könyörögne. Jó, a kéz az megvan. Ott lenne, ja, akkor csak le kell menni oda. Jó van. Igen, ezt nem úgy sejtettem. Viszont én is úgy terveztem amúgy, hogy 9-kor már itt streamelek, meg minden, itt vagyok, és akkor játszunk, azt most keltem fel egy pár perccel ezelőtt. Hogy meg egy kicsit olyan... ja, ilyen. Na, tehát egy kicsit ilyen. Jaj. De nem baj, gyűjtünk szobor alkatrészeket most. Tessék, kéz. Jó, és akkor ez fogja megnyitni nekünk majd az utat, hogy jó legyen. Csak le kell menni abba a barlangba. Jó, nem baj, tudom mire számít csak. Tegnap itt a... Bár lehet, hogy itt már aludtál. De volt egy kis... Volt egy kis szenvedés itt lent. Szia, Heisenberg. Szerintem mindjárt jön ő is. Aha. Ja, itt majd mindjárt lesz némi ellenállás. Igen. Most egy kicsit óvatosabb vagyok, mint tegnap voltam, mert tegnap ide csak berohantam, és az némileg fájt. Látod, mondtam, hogy mindjárt itt lesz. Szia, Lady, jó reggelt! Alakulunk. No. Túl magas, nem arra megyünk, erre megyünk. Jéj, mit csinálsz? Menjél vissza. Azzal nem. Nem késtél el semmiről.
A futár is siethetne úgy Isten igazából. Igen, én meg hűségesen nyomom is, hogy kapjatok értesítést róla mindig. Egyébként. Egy szőnyeget. De majd... Azt majd megmutatom, hogyha meghozza. Egy új lakás. Nem, az már lassan kész. Na tessék. Újítok. De nem unboxing lesz, csak simán megmutatom. Vagy csinálják belőle ilyen unboxing videót, legyen profi meg minden. Nem lesz. Bár amúgy jó elképzelésre, de nem. Mit pofátlankodsz? Játszli, bazd meg, a elnézést. Majdnem leszettem. Unboxing előtt kicsavarás, igen. Na, vagytok még. Jaj, most hol? Ja, mi van? Ja, értem, jó, semmi. Meg vagyok, nem tévedtem el. Abszolút tudom, merre vagyok arccal. Na de... Nem kaptam valami jobbat, mert őszintén nem vagyok elragadtatva ettől a viharok Grimoire, vagy mi az, nem mindegy könyvétől. Jó lenne valami jobb. Igazából ez nem lenne rossz, amit eddig használtunk, csak fel kellene fejleszteni. Hát persze, gyere csak. No. Mögöttem azt. Egy dobozt a földön, az a monitoromnak a doboza. Azzal ne foglalkozz. Tessék. A lakás elemzést tartasz. Az ott egy mosogatógép, kérlek szépen. Az egy hűséges társunk a mindennapokban. Itt meg egy Marvel képregény gyűjtemény. Egy 1000 éves sólyom, csak nincsen kifestve, középen lent. Ott egy vasember mellszobor, és igen, az ott egy sárkányfej. Ott van egy színes mandalori sisak, az sincs még kifestve. Ott is egy vasember, meg bár nem látjátok, de a szekrény tetején van egy 60 centis vasember is. És nem a vasember a kedvenc karakterem a Marvelből, csak mondom.
Ja, meg az ott egy csillagromboló. Vagyis halálcsillag, bocsánat. Meg van ott egy God of War ihlette PS5 kontroller tartó, bár azt szerintem nem látszik a facecamon. Ennyi. Durván ennyi. A mordály. Ezzel egyébként valamilyen szinten egyet is értek. Legalábbis stílusra Mordály és Groot az, aki vetekedik. Kivéve a Tini Groot, mert azt legszívesebben szájon csaptam volna, de... Öngyújtót, vagyis próbálkozok kétől, de 4 út szenvedek vele. Az jó hangzik. Hát én most nem nyomtatok semmit, még egy hosszabbítót be kell húzni, mert úgyhogy átrendeztem a lakást, így ez nincs áram alatt. De jó, mondjuk most per pillanat nem is kell. Köszönöm szépen. Igyekszek. Na, innen megyek oda. Tényleg nem jutottunk el, szerintem meghaltam korábban. Na, szerezzük meg a fejet. Vagyis hát a szívet. Helyezzük be ezt az egészet. Az a baj, hogy... ez most fog kezdődni. Logically, I know these were put here to frighten us. And yet, I'm still frightened. We've got all the pieces. Quick, put them in. Oh, I want to see how all of this works. Akkor ne tartsál fel egy videóbejátszással, ezért légy szíves. Na jó, nézzük. Már indulunk is hova? Hey, erről nem volt szó. Halló, én vissza akarok menni. Tread lightly. Archmage is expecting us, but that doesn't necessarily mean. Mondjuk jogos. We're going into an archmage's tower. It'll all be fine. Vitrínbe zárva. Aha. Jó, van, nyugodtan jöhet. DC, az ezért van. Fél pillanat erre már támadnak is. Feltámad csontvászpap. Adok én neked olyat. Először ezeket kell leszedni, mert tölti az életet túlságosan. NASA. Ti nagyon nagyot üttök. Te menj innen. Nem szeretem, hogy itt vagy. Hol a papa, mi gyógyít? Ott. Ja, bleeding, az. Mindjárt meg is halok. Bleeding. Hát ezek marha erősek. Halljál már meg, te pap! Úgy. Kösz.
Haló, pusztuljál már, pajzsos haját. Igen, tudom, hogy pajzs, meg tudom, hogy izét. Nem jó. Tessék. Ah. Ups. Ezt akartam. Édes Istenem, ébredés után ilyen fájtokba belebonyolódni, hát... De már megint. Jó. Hava. Ah. Na, még jöttök? Persze, hogy jöttök. Az gyors volt. Ja, persze, meg ott van egy varázsló is. Kireblő kicsit. És nézd meg, még nincs vége. Au. That was a close one. Ez volt... Vágjátok, hogy ez volt a fogadóbizottság, szóval... Ja, hogy ennyi. Jó, akkor gyűjtsük be lootokat. Hogy az megint csak egy illúzió, mindjárt kiderül. Oké. Ja. De hogy izét, mikor abba hagytam a streamet, mentem aludni. Hámos voltam másra. Majd ma megnézem. Ringrim kézírásával sietve írt feljegyzés az üvegvitrén aljára erősítve. Túl sok ilyet boncoltam már, semmi jele annak, hogy ezekből származna az álomjárvány, aminek semmi értelme. Tovább kell keresnünk, de azért jó pár hónap. Ja, mert az volt a tipp, hogy ő belőlük jön, de hát ezen még gomba sincs. Mindegy.
Na cső. Oh, Há, hogy nézek ki? look at the three of you. It's like something out of a book. A godlike of an unknown deity, an exiled animancer, and a rainbow-colored wizard. All looking for a garden, from what I've gleaned. It is her. We felt the pluck of her fingers outside our door, searching. For us? Our prison? Who is she? What does she seek? My little puzzle was very clever, wasn't it? A challenge and a parable, all at once. We didn't come all this way to stroke your ego, Archmage. We seek answers. Hát amúgy igen. So, the parable still had weight. You were still made to think, as was I. I've never seen a godlike with your appearance before. What did you think I was trying to tell you with the puzzle? Indeed. Omelets need shattered eggs, after all. The point of the parable is quite simple. Sentimentality is a privilege. The village would have lived if they had chosen to sacrifice one dying soul for the good of many living ones. If it comes to it, yes. I hope you'll choose pragmatism over sentimentality. More than anything, the whole challenge was for you to understand how I think. No one truly matters in the long run. Not even me, or the other archmages. It's what we leave behind. What matters is that our lives buy the world more history, more beauty, more time to create interesting things. Do you understand? Na, értem. Szerintem bele kell menni vele a... Kicsit masszírozni a lelkét, hogy jó legyen. For conversation with me, primarily. Most people find it difficult to relate to an archmage. And if you cannot do so, it will complicate my attempts to communicate with you. I hope you're not intending to enter the ruins. I won't open the path. Consider listening for a moment before you resort to utter futility. I came to the Living Lands because the sickness here, this dream scourge, fascinated me. This plague shouldn't exist. It can't. And yet, it does. The essence of the Living Lands is falling into chaos and entropy. Szét fogjuk kapni ezt a varázslót a fenébe, én úgy döntöttem. I suspect it has something to do with how the Adra has been severed from the rest of Legalábbis, the ha nem world. csinálja, amit kérünk. I believe the answers lie in the ruins, but the essence there is so strong it's blocking my spell work, which has never happened before. Ever. No one enters Naku Kubel until I get to the bottom of this. Sorry. I'm fascinated by the implications. What about you is so special that you can enter the ruins and I Hát a személyiségem. Ha. You have my interest. Show me if you live up to it. A god? One that I don't know? No wonder my spells have Hát been igen, meg useless. péna vagy, baze. I can't believe I overlooked this possibility. A god here, alone, trapped in the severed Adra. This explains so much.
My magic being ineffective, the essence here being so intense. And you, godlike, with your unfamiliar appearance. You're the missing key to the lock, sealing Naku Kubel. Don't take this the wrong way, but in a different life, I'd have flayed you for my study. You are a godlike of this strange, isolated, possibly miserable god. A piece of them resides in you. I have no doubt that like will recognize like. You will open the gates to Naku Kubel, and I will study this metaphysical aberration up close. Go! Find your so-called garden. Report your findings to me. Perhaps there is more to this than either of us alone can see. My thanks in return, godlike. It's not often that Kith, or really anything at all, can surprise me. I wish you luck on your journey, if you believe in such things. Just keep in mind that countless dream thralls are on the same path. I'm sure you'll survive. If not, well, lovely to have met you. Let's hope you remain unscathed. And you, Orlan, you seem a clever one. Take my grimoire. It will allow you to dispel the barrier I have set before the ruins. You have talent. Not any mage can dispel my illusions. Perhaps when this is over, we should speak ebből, again. játszani az You nagyon want to boldog lesz speak ettől. again? Yeah, of course. Most majd hallgathatjuk Can't wait. egész úton. She gave Csak you her mondom. grimoire. Be careful with that thing. Who knows what it can do? The ruins are far in the northwest. The people here have named that area the Deadfall Highlands. No more wasting time. Off you go. Use the teleporter behind me to leave. Or jump, I suppose. Ja, mert az a Feeling teleport, grim. értem? This would make a nice parlor, if you got rid of the corpses. And off we go. This just happened, right? I didn't imagine it. Ringrim liked me. Nyugi helyzetben, ha megjön, megvárlak vele, ha nem vagy itt, And esküszöm. she gave me her grimoire. Look, isn't it the most beautiful thing you've ever seen? You were incredible. Thank you for trusting me. You, my dear, have a promising career ahead of you. Oh, Quilici would have been so proud if he were here. I cannot wait to tell him. With Ringrim's grimoire, I think we can go to the ruins and find the garden. For once, we've outpaced Ludwig. A rare advantage. I say we use it. Then there's no time to waste. I must prepare for Naku Kubel. As must you. Most szerintem új területre Let's vagyunk, hope the ruins are warm. ha jól I didn't sejtem. think to bring a coat. Ha. Ezzel meg vissza a barlangba. Ja. Vagy nem? Na várjunk, most hova megyek? Ja, aha, itt megyek vissza a barlangba. Jó, az nem baj. Vagyis barlangból. Na de itt én azt akartam megnézni az előbb is. Éres, az már volt. 12:43 és 14:43 között jön a szőnyeg.
Nagyon jó. Na. Még jó, csak fél egyik terveztem, de nem helyzember kedvéért, akkor tovább maradok. Megvárjuk azt a szőnyeget. Na. Egyszer ez kész. Kellene fejlesztésekkel foglalkozni egy picit. Kell a táborom. Ma délután átállítom a fészkamot is nagyobbra. De csak olyan picibe legyek fönn a sarokba. Ennél a tábornál idegesít Kainak a lába. El van tűnve. Could you possibly chew any louder? Only if you say please. Nim, dude. You'll have every... Igen, most ezt használjuk, meg ezt. Ó, ebből lehet legendás, ebből nem lehet legendás. Miért? Na mindegy. Ellenben ezt tudom fejleszteni. És ebből is lehet legendás. Fejleszted csak szépen. Többi az majd meg lesz hozzá. Viszont ez kellene barlangi korral. Készíteni nem tudok ilyet, de hogy nem, mi kell hozzá? Ja, hogy egy darabot tudod csinálni, az a baj. Jó, hát akkor egy darabot csinálj. Jó, de ezeket az összetevőket be tudom vásárolni végül is. Kell hozzá... Hát ehhez mások. De jelentősen növeli majd a sebzést. Oké. Na most az van, hogy mindenki dumálni akar velem, legalábbis játszani biztosan. But I suppose this will do for now. As long as you have a bath, of course. Fürdő. Hát... Jó. When the mood is right, I find I like everything. I'm going to write Quilici tonight. Make sure he misses me. But as riveting as it is to complain about our accommodations, I imagine you have another topic in mind? 12:43-at mondtam, akkor visszajön addig a füles. Legyen az első. I'm the only buyer you'll find here, and I already have the jar. A lesson for next time, darling. It's always worth some haggling. Unfortunately, it's been quite some time since I've met another who focused on the godless as I do. And I imagine I'd be more knowledgeable on the subject than anyone else you could find. I've yet to be burned in a single flame trap, and I don't intend to start anytime soon. Fair guess, though. When I got my first grimoire as a child, I was trying out some of the fancy new spells I'd been given. I was attempting a simple illusion spell, but I must have slurred my words. The next thing I know, everything was on fire. That was my assumption as well. Barrett's balls. It's nice to know I won't have to dumb things down with you. What is childhood but for silly things? When else can you get away with arson?
My father was able to pull me from the flames as my mother doused them. I burned myself badly enough to give myself some vivid dreams, but the house still stood at the end. Of course. Now I only burn those that deserve it, like mosquitoes and university administrators. The only lasting damage was my burn mark and the dreams. Nightmares are still dreams, Envoy. Just not ones you'd recommend to others. They're not nearly as enjoyable as my more provocative dreams. Provokatívá. Oh. Well, just be sure to have a quick release knot if you ever make that fantasy reality. Someone should learn from my mistakes. I certainly have no intention to. Goodness. We're feeling very honest today, aren't we? As delightful as you are, we've much to do and less time to do it in. Shall we go? Na persze, most már teresz. Ezek a játék elé nem így vélekedtél? Elhetünk, persze. Oh, that illusory blizzard to enter the domain. Genius. Had we stayed any longer? Na de, hova megyünk? Matrózok pihenője. De akkor szerintem erre, nem? Valószínű. Hát vagy úszunk, de inkább erre. Ott meg ide. Mehetünk. Na. Ja, tényleg, itt maradt egy loot, mert nem tudtam felszedni, mert még nem tudtam illúzióbarátot eltüntetni. Nem erre gondoltam. Hol volt? Várjunk csak. Pedig tuti itt volt. Ja, nem, arrébb volt. Jövök, mert majd ott kell. Aha, lesz fönt. Az viszont telibe erre lesz. Ékszek már, csak nem tudom, hogy hol mentem fel. Illetve ott azt el tudom égetni. Jó, mindjárt visszamegyünk oda is. Erre lesz. Azaz. Jó, mindegy, máshol kellett volna. Ja, igen, itt volt bugos a textúra, és beestünk a semmibe. Most olyat nem csinálunk. Aha. Jacli, gyere. Van egy kis meló. Kösz.
Talán hát ott például vettem észre. Jó, és akkor ugyebár, amit mondtam, hogy ott ki lehet égetni egy bejáratot. Azt azért még megnézzük. A vágó naplója. Na, beragadtam ebbe az átkozott barlangban. A fákja elfogy, és éjszaka itt kint tikkasztó hideg van. Harman látott egy fát lejjebb, úgy gondolja. Jobb, mint itt ragadva megfagyni. Most már tüzet gyújtok. Most már talán nem is olyan rossz itt tölteni az éjszakát. Jobb, mintha megennének a tauripok. Az indák úgy tűnik egyre közelebb vannak. Még sosem láttam ilyet. Olyan gyorsan nőnek. Vagy talán csak a tűzfényének a trükkje. Biztos az nem. Semmi sem nőhet ilyen gyorsan, még az élőföldeken sem. Hát, pedig akkor ezek szerint de. Annyi? De itt két ágy van. Hol a másik résztvevő? Elég kietlen így ez a táj. Nem biztos, hogy erre kéne lemenni. Nem így akartam, de legyen. Halva. Na gyertek, csajok, menjünk! Figyelmeztetés az utitársaknak, csak annyit vigyetek magatokkal, amennyi a túléléshez szükséges. Utazóként csak egyet tudunk nélkülözni. Jó van. Úgy. That'll show him. Valami nem jó. Hű, de megakadsz, mi történt? Most jó? Minden jó? Elvileg jó. Hát ez nem tudom mi volt.
Kücsön is jó minden. Jó, hát elvileg igen. A memorial for a lost soldier. Sadly not uncommon. Ja, hogy nekem ide kájjal kellett volna jönni. Ó, az Istenit. Na várjál. Akkor viszont újra tervezés van. Per kájt azt hozom magammal. Ja, hogy itt megint van kettő. Akkor viszont... Jó. Te maradsz. Te megjössz. Úgy. Na hát akkor most újra futunk. Mert gondolom nem tudok ide jönni egyből, nem hát. Meg ide se. Jó. Akkor erre. Vagy... Erre le tudok. I must have done 100 shifts on those watchtowers. Nézzük így. Never saw so much third-born blood under them. Hol van? Ott. Na jó. Eddig oké. Thomas Memorial. Never thought anything could contain that man, you know? That booming laugh, that bottomless appetite, boundless energy. Now he's under a pile of rocks. It doesn't, but I appreciate the effort. This is where you're supposed to distract me, lighten the mood with a wisecrack or something.
Don't be. I don't know where to begin either. There's something I didn't tell you about Thomas' death. Remember how I noticed he'd lost his badge? I went out. I told him I was going to go find it. He told me to stay. I said I'd be right back. As soon as I was out of there, I just walked. And I kept walking. You're right. I used to think it would fade over time. But guilt's like a fine wine. Now you know why I never went back to his house in Emerald Stair. Why I never came back to Thirdborn. Az kemény. At least I'm in good company. The truth is, traveling with you and Marius, getting to know Giada and Yahtzee, it's felt easy. Too easy. Yeah, and that worries me. I'm not a joiner. I'm good for a skirmish, some war stories, a few drinks, but I'm not someone you keep around. Better than the alternative. I let people down. I let them down when they're counting on me most. Oh, I know I'm not. The world is full of every kind of selfish, greedy, cowardly bastard you can imagine. Doesn't make it any better to be one of them. I know what I am. I'm finally facing it. But he's not here, and that is because of me. I'm finally owning that. De önostorozás van. Of course I'm not. I'm finally being honest about this. I fight what I can see, Envoy. This feeling. How am I supposed to fight that? Huh. Together. Okay. You win. One of the things I loved about Tama was how he gave us all a fresh start. No matter where we'd come from or what we'd done. I drifted to Paradise, but never thought about where I'd go from this. I came to the Living Lands running. From storms, from war, from all the things. A kávé az egy rettentő jó ötlet, sőt, mindjárt vége ennek a beszélgetésnek, és hozok is egy kávét. I don't know what that means I'm running towards, but I think I'm finally ready to figure it out. Egészségedre, Lady. Once we've stopped the Dream Scourge and dealt with the Steel Garrote. I've got some things to sort out, but it feels good to have something to look forward to. What a beautiful view. Think this is what the cartographer referred to.
Na, ezzel itt... Igen, bár most le van főzve, úgyhogy csak hozom lényegében. Oh yeah, és most felnyitjuk a térképnek egy nagy részét. De honnan? Innen vajon? Hát persze, hogy igen. Amúgy. De addig... Addig eltüntetem magam. Ha! Na, mindjárt jövök. Na, itt is vagyok. Viszont most hallatok is, meg minden? Úgy villog a audio interfészem, mint a valami karácsonyfa. Pillanat, ezt meg kell csinálnom, hogy ez ne ilyen legyen, mert engem idegesít. De miért vagy ilyen? Most nem lesz hangom egy kicsit? Ezt nem teljesen értem, hogy most miért csinálja. Az oké, az oké.
Elméletileg most jó. Kérek megerősítést, most jó minden? Halló? Akkor király. Na, ezt most nem tudom, miért csinálta, ilyen még nem volt, úgyhogy ez új. Na, ez se baj. Vissza a játékhoz. Ambergris, from the guts of a dead leviathan. Why, do you like it? Well, don't get me wrong. I like it fine. But I think it's attracting spiteflies. Ah, that explains the bites. Apologies, Marius. The aroma does tend to linger. No. It's fine. I can handle a few spiteflies. Just letting you know. I'm never wearing this again. Megiszom a kávét, ezt ma megyünk is. 12:43 és 14:43 között jön a Szőnyeg Heisenberg. You've heard before, right? 1,000 times. Why? Have you ever eaten at the dead swordfish? Once. Oh, it's terrible, right? Tamerchi keeps raving about it, but I think there's just nothing else in town. You're talking about the ragfish stew, right? That stuff would peel the bark off a tree. Oh, that's delicious. The last time I had it, I was bedridden for days. I don't know how they eat there every day. I had a buttermilk biscuit there once. Spent the next week in the privy. You just gotta soldier through it a few times. Builds character and a strong stomach. Csak párszor át kell vészelni, az jó hangzik. Na, lépjünk ki itt. Kájjal menjünk. Vagy Giattával. De most nem volt küldetéshez kötve, akkor őt visszük. Ja, megyünk a bosszikkal. Elméletileg erre tudok is. Ha. I should invest in a tower. We should lend a hand. Egyet értek ebbe a toronyba, én is be akarok menni. Envoy! Thank the gods you came through. Oh, I'm no healer, but that looks painful. Some sneaky bastard put a dart trap in front of that door. Have you got any healing skills? A potion? Ah, I'm begging you. Gods. Oh, that's a relief. Now I can get back to Eagle's Reach. Damn Thirdborn. Damn everything. They sent a whole unit of us to scout the tower's perimeter. The others are gone, though. Trap's got them. It's a wonder that an Adiran scout is all the way out here. Captain Weemgar wanted us to see what kind of shape the tower was in. Thought we could use it. Whoever did it is probably out there planning their next move. You've got to finish this. Root them out. Thanks. I will. Jó, de akkor hogyan megyünk be? Nyilván a nehezebb út.
You die to Itt is csapda, ott is only csapda, to become a mindenhol part of csapda. it. Morbid. Jó, ez most nekem fog fájni. Az a parancsot, hogy vizsgáld meg a romos tornyot cápafogaknál, és deríts ki, mi történt a felderítőinkkel. Az elmúlt hetekben több felderítőt is kiküldtünk, de egyik sem tért vissza. Valami nincs rendben, úgyhogy legyetek résen. Jelentést kérek az eredményeitekről. Te kaptad? Hát, az gáz. Jó, az megvan. Az is. Elő kéne idézni valami robbanást. Step lightly. You can't be too careful. Tudom, hogy miért pakolták tele ennyire csapdákkal? Szóval... Igen, a macskák azok tudnak ilyen trükkösek lenni. Valamelyik nap nálam is a gyerkőcök ettek, mit vacsisztak, virslit. Aztán, hát nyilván a macsaknak is megtetszett, azt egy pillanat, amikor nem figyeltek, egy kicsit lógatta a kezébe a virslit, már volt, nincs. Hát, csülöksonka. Azt jobban fogja szeretni, mint a viszkászt. Szerintem. Au. Csapdák, mindenhol csapdák. Hű, hát ők is jól jártak ezzel. Ja, itt jöttek föl, értem. Hát jó van. Az a parancs az, hogy vizsgáld meg a romos tornyot, de az ugyanaz. Oké, őnek is sikerült. Az ott? A hátán van egy kard. Ja, mert hogy az az él. Értem. Just a minute. Oh. I was worried for a second. Ne aggódj, nincs baj. Nyugi.
Együnk valamit, mert segít. Jó, hát ezzel lényegében csak lejövünk ide. Jó, mindegy. Meg körbenézem a hullákat, aztán mehetünk tovább, mert... Mindenkinél ugyanaz a levél. De amúgy nem is lőnek nagyot ezek a csapdák. Mibe haltak ezek bele? Vagy csak ennyire gyengék? Menjünk tovább. Au. Jó, ez már egy kicsit jobban fájt. Micsoda? Pár jegyzete. Pályákó. Ne feledd, hogy a pincében még több ilyen van arra az esetre, a megsérülni a micsoda? A felvezető úton. És ne hagyd itt ezeket a cetliket. Lapozd ki és égesd el. Ismered az eljárást. Hát nem jött össze. De gondolom az tépt ki akar lenni. Nem lapozd ki. Mondjuk valaki eljutott idáig, az becsülendő. De ott egy láda. Oda hogyan jutok át? Gondolom onnan kell majd leugrani talán. És akkor vagy innen. Azt, mi az a csapda? We dodged a bullet there. Nem tudom ki volt ez az állat, de nagyon becsapdázta ezt így ebben a formában. Ja, ez meg csak simán visszahoz ide. Aha. Mi van akkor, hogyha... Aha. Ja, értem. Tovább. Innen kellene átugranom oda. Nem hiszem. Oda. Most itt miért? Meg ki? Meg hol? Meg miért? Mi van?
Azért meg kinyitottam. Finally, a little room to breathe. Na mondjuk a módját azt megadták annak, hogy hogyan kajáljanak. Jó a kilátás. Meg úgy az egész. Innen át tudok menni arra. Mi van ott? Still my heart. That did it. Kató, az összes csapdánkat ehhez a karhoz csatlakoztattam. Ne húzd meg, mielőtt készen állnánk az indulásra, különben tártkalokkal hagysz minket azoknak az istenverte diáronoknak. Na, végülis akkor ezzel most kikapcsoltuk az összes csapdát. Végre. Rongyos napló. Már egy hét eltelt, és kezdünk kifogyni a munícióból. Több Aedirán jött, mint gondoltuk, de eddig a tábor Eagles Reach-ben maradt. Katóval kezd nyugtalanná válni. Nem sok csapdát tudunk élesíteni. Temerti kezdettől fogva ellenezte ezt, de ha tétlenül állunk, és nem teszünk semmit, akkor végignézzük, ahogy Heartburnt elnyeli Aedir őrült hódítása az érőföldek ellen. Különben is, ha Aedir olyan jó indulatú, mint amilyennek állítják magukat, akkor a bogarakon és a Dreamt hallokon kívül senki sem fog ennek a toronynak a közelében jönni. Már eddig is elkaptunk néhányat azokból a gombás szarháziakból a csapdáinkban, bárcsak lenne valami módja, hogy fegyverként használhassuk az ő ellenük. We could make short work of those bombs with a little cleverness. És miért is? Ja, mert itt le tudok menni, értem. Jó, de itt benn még van mit csinálni, csajok, úgyhogy vissza. Hard-pressed to take it from us without losing another dozen. That's all we can ask for. If we... Look alive, Hayako. The wind's blown us more Adiran company. Stop! Take one more step and mark my words, I'll cut you down. You can try, as many others have before you. And I'll warn you, Hayako doesn't miss. Go on then. Identify yourself, Adiran. Got another one trying to scout out the tower, hmm? Good. The plan is working. One by one, fewer adherents to take it. We might as well add a few more to the count. What do you think? Katoa, enough. Let's kill her and be done with it. That should send a message all the way to Paradise. Ha! An Adiran could do no differently. You want to prove yourself against Shatterscarp's finest? Good luck. Let's go. Ezt lehetett volna békésebben is csinálni.
Tehát ha nem, hát ki vagyok én? De így legalább lootunk lett. Nehéz páncél. Már megint nem varázslóra való. Kezd kiakasztani ez a játék. Nem sokára fogom magam, azt átformálom magam harcossá. És mit ad ez a tudsz? Lassan regenerálja az életerőt, amíg nedves. Akkor ez így ennyi? Nincs itt semmi több. Gondolom minden le lehetne ugrani. De nem akarok még, mert láttam valamit, amit meg akarok nézni. Hogyan megyek oda ki? Mert ide akarnék átugrani. De tartok tőle, hogy ez piszkosul fog fájni. És nem. We're not going across that, are we? De. Not a safe path in sight. Valamiért valahova vezet. Az ott egy kekke. Ja, ez így ennyi? Hát akkor ez annyi. Torony felfedezve. Akkor valamerre, erre kellene tovább mennünk. Mehetünk? Oh-oh. Jó van. Semmi pánik, jó vagyok. Oh-oh. Jó voltam. Who's next? Anyone? Renden egy szád van. Na. Elméletileg ezek a romok érdekesek lesznek a számunkra. Ja, most akkor mindenki ellenünk? Hát jó, legyen. Akkor most mindenki meg fog halni. Ki és honnan?
Annyi mákunk azért van, hogy itt a halandozásunk során ezek, akiket itt kint találunk sokat, nem olyan erősek. Viszont be akarok menni ebbe a toronyba, mert a legutóbbi ilyennél találtam egyik totemet, ami tök jó lenne, ha most is lenne, mert akkor tudnám tovább fejleszteni magunkat. Tudatos. Az fura volt. Nem tudom, bízzunk a nyilakba? Jó, akkor ide tudom, mi kell. Az. Meg az. Ha lemegyek, fel tudok jönni. Oké. Nem tudom pontosan hova vezetnek minket ezek a kiírások, de nem hamarosan kiderül. Azt tudja, hogy marra sok pókkal fog mindjárt megint harcolni. Már egész könnyű, így. Nagyon sok a pók. Láttunk már ilyet. Nek megint az lesz a vége, hogy jön a nyuci. Mennyire messzebb kerülök a célomtól.
Na hát ti. Hát veled mi van? Greetings and Betegnek tűz. salutations, traveler. Welcome to our shop. Still a work in progress, of course. But once you stop being blurry, we can get to business. Homályos, a valagat homályos, te. No, my vision's perfect. Just since I got bit by that giant spider, things have been blurry. It probably wasn't even venomous. The bite's not even that itchy. I'm not quite sure what you're talking about, but Kauka can take a look at me once our business is concluded. Unfortunately, I'm much better with things that aren't so alive. We can talk after you die, though. I'm sure I'll be fine. Az bírom azt a csajt. Sounds like you worry too much. Oh, good, you found them. Silent Shizu worked really hard on them. Good job, Shizu. Thank you. I'm Tehát still elrejtőznek, de azért feldobnak pár That darab actually izét. makes you our first real customer. Nyilat. Thanks for your business. You know what? It doesn't matter. Értem a As long as I logikát. get paid, preferably more than Daiko. Here's the package you wanted. That'll. Whoa! Couldn't feel my head for a moment. Oh, that'll cost you, of course. Aiko, did you forget the pitch again? No, of course not. Our lovely customer just loved it so much she wants to hear it again. Our wares are locally sourced and only harvested from those who have been humanely put down. He means we find dream thralls who are already dead. Only because we're too scared to kill them ourselves. My friends, our client must be bored by such details. I want to crumple into a little ball and forget the last 5 minutes. Oh, of course. When you say it that way, it makes perfect sense. Just inhale the substance sharply through your nose and it's perfectly safe. Probably. Shortly after, you should see visions beyond your wildest dreams. Sea blossoms, fields of stars. What does he know of how we dream? Now, about payment. Will you really not pay me? Oh dear. Not blessed with brains, was he? The first one's always free. Or so I have heard. Oh, I get it. A free sample. And then you'll tell your friends, right? In that case, I thank you. Well, the optimism is commendable, if not horribly misguided. Oh, and be careful. It's supposed to be an especially potent batch. Tell your friends, the friends not right here with you, I mean. And not that you're new either. Édes Istenem. Actually, before you go, am I the only one who just lost their vision? Oh, I don't feel so good. Ez meg fog halni. Mondtam. How come that spider bite wasn't supposed to be the size of a melon? Didn't I, Shizu? Yes, Kauka, you did several times. Several times? Well, shit. What do we do now? Édes Istenem, ez a kis kirándulás nem érte meg ezt a sok szenvedést. Az az a helyzet. Put 'em to work setting up their new farms. I didn't know Aiko was interested in farming. Ezek gombát szipákolnak befele? Az azért probléma. Legalábbis abból, amit ott láttam az asztalon, valószínű. Wait! Oh, I can't take it. We must try the drugs. Sure, Daiko might know, but what if it's an aphrodisiac? Most tényleg? A Ennyi. breeze.
the mind proceeds with unclouded eyes and sees the truth. And here I thought you were the one Fanadiran. Protect the envoy. Mind meghaltok? Ezt jó előttem. Na mindegy. Ja, az meg még ott dobálózik. Jó van, ez nem baj. Envoy, to the right. Watch your right! Au. Figyelj ide! Hol vagy? Hát valószínű az fáj itt, de hát minek dobálózol? Békésen sétálgatunk, keressük a küldetést. Aztán te meg itt trógerkedsz. Oda menjünk, vagy oda? Nem, tábort velünk először. Már muszáj. Aztán oda megyünk. I've been trying to sort my thoughts since we left her domain. We met Ringrim. The Ringrim. Master illusionist of the Circle of Archmagi. And we impressed her? She even offered to make me her apprentice. It was overwhelming. I can still feel my heartbeat. It doesn't feel real, but it is. Oh, Handra's titties. What am I going to do? If I take the apprenticeship, I'll have to leave Quilici and Fjord. And what about my study of the godless? I've spent my whole life with them. Oh, you even learned their proper name. I can't believe you listened. You'll make me cry at this rate. I'm not a kid anymore. I can't do everything all at once. There are only 26 hours in a day. I love my life as it is now. Exploring as I wish and coming home to open arms and a warm bed. I don't want to give that up. This is something I never even dreamed of. Jó, hát ez neked nagy dolog, az oké. It's big. It won't leave room for much else. And I'm too old to... Oh, Envoy. What would you do? I know. That's the whole issue. Megy a I've learned magic varázslóval. through my own means, reading and studying on my own. How much more could I learn with her? And how much faster? Within a fortnight, I could rule the world. Nem hiszem. Oh, gods. I'll stick with the secret sleeping god that whispers who knows what in our leader's head, thank you very much. Thank you, dearie. I can't promise I'll act on it, but I really appreciate the advice. Now, if you'll excuse me,
I have to write a letter to Quilici. He'll never believe me. Ott még azért lesznek problémák. Ó, képességpont. Mire rakjunk? Mire rakjunk? Elhatárol. Tovább a sebzést. És itt... lehet, hogy a vihart kéne. Végülis ez csak jó, hogyha több villám jön. Oké. Ezeket el akarom adni, ezeket a lilákat, mert ezek sokat érnek. Ehhez mi kell? Barlangi korall, és jó is tudok csinálni. Egyet tudok, de jó. Mehet. Meg fekete fák. 2 darab. Készítés. Jó. És akkor ezt már tudom is fejleszteni. Király. Jó, hát a következőhöz túl sok minden kell. Viszont... ja, hát igen. Akkor meg a ruha. Hol a ruha? Adment Weird, vagy mi az, az... csak hogy ezt is átléptessük. Készítés. Mennyi kell ebből? 4 darab. Annyit nem tudok csinálni. Nem, annyit nem. Hát jó, akkor ezt majd, hogyha végre visszatévedünk egy városba. Mi? Mi bajod van? Katoa and Hayako. An interesting pair. They were trying to protect their community. From your people, no less. And you killed them. Igen. That's worth a slap on the wrist, not a death sentence. I only bring it up because people are growing wary of your empire. With good reason. Just don't give them an excuse to take their anger out on us. Anyway, just wanted to get that off my chest. Jó, értem, sajnálod őket, én meg nem. You too. Ever heard of Empress's Eye? I think so. It's... Na, egy szónak is 100 a vége, menjünk a küldetés felé. Mert eltérültünk már megint, és nagyon. Ja, jó. Nekünk arra föl kell menni? Aha, úgy néz ki. Hát ez mi? De fura. Szavaztok! A víz az ráz, vigyázzatok.
hogy ez egy fej. Jézusom, mekkora dög. Akkor itt van egy nyelőcső is, tutira. Aha. Rotty. Ez egy jó nagy valami. Ja, hogy ti meg ott, ti? Mit csináltok ott? Még valaki? Bravo! The poor dear. He didn't stand a chance. Ez mi? Oké. Kellett egy küldetéshez. Bár már nem emlékszem, hogy azt mikor és hol vettük föl, de kellett egy küldetéshez. Arra meg elvileg csak kijövök. Aha. Jézusom, mennyi minden van. Bejöttünk egy nagy ősi hövületnek a hasába is. Annyi élet van itt, mint sehol máshol. Manuel. At least it's a beautiful place to die. Totem töredék. Juhú. Jó, de meg kéne találni hozzá a totemet. Mert így önmagában semmit nem ér. Aha. Mindjárt visszatérünk rátok, semmi felnek. If you ignore all the dead bodies around, it's a cute little camp. Örülök, hogy tetszik játszani. Ruiki kapitány naplója. Bár a legtöbb bejegyzést vérborítja, egy még mindig olvasható. Elküldtem Naoki közlegényt, hogy keresse meg a nyomok forrását, amíg folyton felbukkannak körülöttünk. A bolond nem talál semmit. Még azt is megpróbálta elmondani, hogy nincsenek is nyomok. Éjszakai őrségbe helyeztem, hogy megbüntessem a fegyelmezetlenségét. Remélhetőleg az esti levegő majd kitisztítja a fejét, és emlékezteti, hogy ez nem egy nyaralás, ahol csak lustálkodhat. Sounds like things were already going bad, even before the attack. És vajon emlékeztette? Tényleg egy jó nagy valami.
Kint teljesen ellentétes irányba vagyunk a küldetéstől. Ati, miért térülsz el mindig? De olyan jó. Need a moment, dear. Aha, elérkeztünk oda, hogy van súlykorlát. Az baj. Na mit bontsunk le? Nincs olyan, hogy mindent lebont. Na, kezdjük, fegyverek. Jó lesz az alapanyagoknak. A lilákat megtartom, mert azok viszonylag sokat érnek. Így jó. A ruha. Okay. Jó. Jó, hát lett helyem. Never had a chance. You there? Over here. Téged miért nem öltek meg? Halló? Hát vagy te lettél volna kaja. Következő vacsi. Ott egy sárkány. Jó, hogy ez lenne egy sárkány? Hát.
Na, Mizu? At least you took care of those bastards. Glad I got to see some vengeance served. I don't know why you're here, stranger, but I'm grateful you are. Hát így éppenséggel tök véletlenül, de nagyon szívesen. You're not even here to deal with the Zorbs themselves? I suppose I should Hát be grateful igen, you're here, ennek all right? mindenképpen, mert amúgy tényleg tök véletlenül vagyunk itt. We arrived at the cave last night, made camp, and it all went downhill from there. It was. We thought we were prepared for combat, for death. We were fools. Ezekből a sztorikból arra következtetek, hogy amúgy marha gyengék ebbe a világba a katonák. Már csak azért, mert jövünk, szétgyilkolunk mindenkit, ők meg vannak vagy 20 és nem. The Zorbs were our first official mission. Ja, értem. Like I said, someone had to do it. Private Nauki was on watch, but I guess he fell asleep because the scaly bastards ambushed us. It was a massacre. Most died then. The rest ran off in all different directions, screaming. Nauki must have gotten away in the chaos. The gods have a cruel sense of humor. Egyetlen humorérzéke van. Igen. Private Nauki is one of the squad. He's also a fool and a coward. Since we left Thirdborn, he's been running his mouth. We got to hear how many Zorps he's gonna kill, and who he thinks is afflicted. The town's been talking about nothing but Fior and the Dream Scourge. I think it got to him. It crawls into our mind as it crawls into theirs. It's probably why he was the first one out, because it was all suddenly real. Mm-hmm. Even if the captain had been acting weird lately, there were 1,000 better reasons for it. Tehát alapvetően a kapitány. Captain Ruiki was fine. We were all fine, no matter what Private Nauki thinks. If you don't believe me, check her journal. That should be enough to please you. Here, take my badge. Take everyone's. Our families deserve to know we fought and died for them. Ja, most akkor te is meghalsz? Let me stay and enjoy the silence before Barath takes me. Azt hittem, legalább ő túléli. Na jó van, akkor hallj meg csendesen. Viszont nekünk dolgunk van. Ez így ennyi? Arra nem tudok felmenni? Valahogy. Úgy tűnik, mint egy útvonal, de lehet, hogy nem. Mert szerintem innen, ha megpróbálom. Seeing these poor folks, I'm glad the animancers in Fjord stayed in their labs and just let the rangers do their jobs. Can you imagine Yvette trying to save Remy? The horror. If it came down to survival, those two would eat each other alive. But that's how it is among animancers, especially the competitive ones. Partners become rivals, and rivals become prey. Na, mit csinálsz? Milyen pác lesz?
Az mondjuk jól hangzik. PS is csirke. Mondjuk azt elhiszem, hogy gusztolom. Biztos tojásos fűszeres pálc. Aha. Nem, ez jó hangzik. Kész, hogy csirkét amúgy is már égettem. Az ott az mi az? Bármi is az, szerintem erről kell megközelíteni, vagy... Oda én menni akarok, hogyan jutok oda? Jaj. Azt már megint egy nyíl. Nem érdekel. Ja, én ilyenkor külön szoktam csinálni, egy adagot csípősen, meg egyet nem. És akkor úgy szent a béke. És hát egy adagot, nem mindegy, érted? Magamnak úgy szoktam, hogy csípősen, többieknek meg nem. Magical ability required to make such a barrier. It's remarkable. De jól néz ki amúgy. Na jó, de most akkor itt az a terv, hogy lemegyünk. Nagyon jó. És igen, akkor hol? Jó. Igen, hogyha néha nézném azt, hogy merre jelöli a küldetés, hogy menjek, akkor az mondjuk sokat segít. Szerintem, ha ezzel készülünk, akkor megnyitunk egy új területet azzal a kapuval. Well done. Right as rain. Azért lesz ellenállás bőségesen. Elnézve itt ezt az egész területet.
Na tessék. Azt pattogjon. Au. Nem lesz jó. Ez csak véletlen, hogy erre el lehet jönni. Kora reggeli gyomorra, az nem szép. Trespass! Glory in the brush! Couldn't have done it better. Worth and rough! Igen. Vagy fel kéne oda jutni pedig. Meg hozzá. Minden, az biztos. Worth and rough! Izgalmas! Seek! Oh. Whack 10! Onward, watch your left! Micsoda? Micsoda? Kapkodtalak 10 órakor, majd küldök képeket. Lesz neked az igazi sok. Folyni fog a nyálat 10:43-kor. Az neki kora reggel. Régóta várom azokat a képeket. Na igen. Amúgy 10:43 az mégis nekem is kora reggel. Már csak azért, mert akkor ébredtem. Milyen képeket kapsz? Most teljesen csalódott lesz szegény. Ja, ezt gyújtani kell. Így. Így, gyertek. We've seen giants like these before. What happened here? Ilyen óriások? Ha? Milyen óriásokat? Milyen óriásokról beszélsz? Haló? Vagy ez a fej akar? Nem.
Én nem látok valamit. I've never seen so many dream throws in one place. What's drawing them here? Hát az a zöld kör, ezt már most mondom. Játszani ezen, ne gondolkoz sokat. Ó, bakker. Szavaztok? Ez hova tűnt? Au. Nézd meg, egy pillanatra elfordulok, aztán... Szél! Földön fekve már nem vagy olyan erős, ne? Passék. Eszméletlen, nem lesz. Mivel teszek egy hátulolni, nyavajást. Igen, még valaki. Na jó, akkor bontsuk le ezt a falat. I've dreamt of exploring Nagakubel for years. To find out what happened to the godless who built this and why they vanished. Of course, but we can take a little look around, since we're here already, can't we? We found something like this in Naku Tadak. What's their significance? These are magfolk. They're often found in many godless ruins, but they are definitely not godless. No one knows where the magfolk came from. Only that they seem to be in constant conflict with the godless. Godless ruins are filled with magfolk remains, but no records of them exist in Akedan lore. I don't think the godless did well against the magfolk. They seem to be killing machines. But who made them? And to what end? 8 years. Blood like a fountain. No quarter. Nothing spared. Wait. Did the voice in your head just talk? What did it say? I suppose we are all allowed our secrets. But do promise to tell us any that are particularly juicy. Are you ready? We're entering one of their holiest places. Who knows what we'll find? Okay. Got my wand, got my grimoire. Let's go already. Akkor nyissad. Vothan Roth. We remember. They loved.
and we loved in return. We are nearly free now. Még mindig úgy gondolom, hogy ez nem feltétlenül jó ötlet, hogy kiengedjük ezt az Isten, de majd mindjárt kiderül. We remember. Nagyon jó. They loved and we loved in return. Knives and shadows! Seek! Not bad for a scholar. Seek! Stinging wasp! Még valaki? Child play. Jó. És egy ilyen óriás-szerű valami. Mármint olyan védő, kármicsoda. Ami nagyon nagyot üt. Ott egy adra. Look at that Audra. What else might be here? Egyelőre minden el van zárva előnünk, az nem tetszik annyira azért. A szíved dobog, az övény megmozdulnak, közel vagytok. Mindjárt kiszabadítás lesz. Itt él, aha, szóval itt él valaki? Az nem annyira jó. Oké, látom, hogy arra kell menni, de egyelőre még... Hogy nem tudok sehova menni még mi. Minden le van zárva. Kár. Hát mindig most nem hagy. Nem ad túl sok választást a játék. Ez egy szellem. Na, mondja. You don't belong here. Why have you come? What business do you have in this place? Leütlek, na ne szórakozzunk. Before I strike you down. And the gardener. Of course, they'd seek more souls to help them. The gardener. That must be how the ancient Akedans referred to their god. To stop it all. I am Numena, Tebaro Senakis, and guardian of the Akeda and the living lands. They came swarming, relentless, these juggernauts. So many they stole the heat from the stars. They brought death to our temples. They brought doom to our king. And the sky held no sun as our children screamed. Oh, I know this. You speak of the Mad Folk. Yes, Story Seeker. Their corpses remain, as do our memories of what they did to us. A fallen people cannot write the story of how they were destroyed. That's why there are no records, no histories. We fought so 12:40 és 14:40 között érkezik. Then they trapped our gardener.
Drought. A sepulchre of endless night. Bones beneath roots. Stop this. Scar. A scar. The light. Okay. It blinded us. Why were we so afraid? The gardener quickens. This hastens our fears. What the gardener requests, none dare refuse. In their fear, they begged that we protect them. Death hungers and cannot be sated. That which killed the Akita wants more slaughter still. So our gardener calls then, begging one more time to be set free. Wait. They know. They understand. Why do they hinder you? When the gardener calls, there is no turning away. But you will prove yourself to us through a series of trials. Kezdek hozzászokni. Survive these trials, and you will know the way to the garden. First is a trial of strength. Demonstrate your might against our ancient dead, and earn the right to face the second. You saw. Yes, she was tested. She was trained to build and lead. But she fell, as did all the cities of my people when the Magfolk came. Go now. Your trials begin. Jó. Understudies, we just spoke to an ancient Akidan. Gondolom, itt kezdünk. Kontvázak mindenhol. Aha. We've got company. Na gyertek. You all right? Várjál, nem lesz annyira jó. Az megvan. Sziasztok. Ne kell szedni a távolsági harcosokat, mert megölnek könnyedén. Well, that was certainly a nightmare. Rémálom a fenéket, csak egy csomó csonti. Vagy felfoghatjuk úgy, egy csomó loot. That ghost called you a Tebaru, Sanakis. That must be what the Akita called their godlings.
Hát így, hogy már bele néztünk vagy betekintést engedett a fantáziájába, a gondolataiba, meg úgy a mindenbe végül is, miért ne? Ó, egy. Na, most hívott a futár, itt van. Egy 5 perc, aztán unboxing. Jó? Addig türelem, mindjárt jövök vissza. Na, itt vagyok. Hát ezt nem tudom, hogy mutassam be. Mindjárt látjátok, jó? Sok helyzetet kedvéért, remélem még lehet is hallani. Macska, igen, van az is, 2 is. Igen. Nem egy nagy valami. Figyeld!
Ilyen. Látszik? Igen. Ez az új szőnyegem. Ha. Ami majd itt lesz lent. De hát ennek még ki kell feküdnie magát. Jézusom, de nagyon. Képesek voltak összecsomagolni egy 10x10-es kockába. Édes Istenem. Ja, mindegy, ez most 10 éve lesz fekvősbe. Amúgy jó, meg minden, csak... Nem, sejnes. De végül is egy szar. De arra tökéletes elvileg, amire itt szeretném. Jó, topogok itt előttetek, mi? Hát nem szinte, ez teljesen ugyanaz. Na jó, mindegy, ez majd itt kifekszi magát. Elméletileg. Bár ezt most nem bontom ki. Igen, arra igen. Ja, jó lesz ez. Haja. Na. Elvileg itt vagyok, meg vagyok. Megjött ilyen... Mi az ez? Hát, ilyen vízhangátló, falra szigetelő, hangszigetelő, vagy nem tudom, minek hívják pontosan. De azt majd föl applikálom. No, na, ilyen lett a szőnyeg egyébként, de hát ennek még ki kell teljesen simítania magát, hogy jó legyen. És igen, van egy macska, aki most el van bújva már megint, vagyis 2 egész pontosan. Just a minute. Már megint ez a valami. Tűnjön el. Na, közben olvasom, amit írtál. Alattam egy 160x230-as diégós vastag puha szőnyeg van, és hát a székkereke már félig szétcseszte. Mondanom sem kell, hogy nem temus áron volt. Figyelj, igen, ez most amit rendeltem, ugye volt egy drága valami, de kíváncsi vagyok, hogy meddig bírja. Az, hogy mire számítok, az megint egy más dolog, majd meglátjuk.
Mert én nagyjából egy hetet adok ennek a szőnyegnek. Így jelenleg azt mondom. I'm coming for Ludwig next. Az idők során elveszett jelekkel és szimbólumokkal borított tábla, bár magukkal a szavak az átlagos olvasó számára megfejthetetlenek, egyértelműen gondos kézzel íródott és hivatalosnak tűnik. Érdemes lenne megkérdezni Jaszlit, hogy olvassa a táblát további részletekért. I'll have to do a more thorough reading later, but it looks like notes from the architect. It seems Nakukubel was divinely inspired, so it's Sapadal's fault you got lost earlier. Mondjuk az egyébként nem rossz, hogy gondoltál ilyenre is. Amit amúgy értek, mert előbb-utóbb tönkreteszi a székkereke biztos. De szerintem úgy a létezés is. Egész jó lootok vannak ebbe a barlangba. Semmi? Ennyi? Nem mehetek tovább? Ne szórakozzatok. Dehogy nem. Ha! Azért. Szintén Diego. Igen, az előző szőnyegünket, ami volt, nagy szőnyeg, az is Diegós volt. Nem volt vele baj sokáig. Amúgy. Csak azt inkább az állatoknak a jelenléte az, ami kinyírta végül. És most ezzel mi történt, hogy én ezt meghúztam, ezt a kart? A számomra, hogy nem tűnik változónak semmi. Na mindegy, ott meghúztunk egy kart. Nice of them to give us a little break, isn't it? They're gathering their strength. We should do the same. Aha.
De miért vagy ilyen erős? Ja, mert itt ezek segítik. Muszáj vagyok azt leszedni. Hát csak az egy van. Úgy oké. Pusztulj! Jézusom, de erős. Ja, és persze még kicsik is lettek belőled. Na nesze. Hú. Erősödik a barlang. Most már határozottan úgy érzem. Ezt se szagyítom ki? Kicsit egy kar véletlenül. Ott van valami, legalábbis én hallom, hogy van valami. That's the last of them. So much for the first trial. On to the second. Hoppá! Kiváló közelharci egyedi fegyver. Ismétlem, és az ebben a hangsúly közelharci. Na jó, azért megnézem, hogy mit tud, kíváncsi vagyok. Hát, az nem sokat mond. Ja, arról jöttünk, igen. Most mindent felnyitott, vagy csak ez? Look! Now we've got another door open. And another ghost. És még egy szellem. You have the gardener's markings, but you are not one of us. You did not fall with us. Why have you come here? Tell me your mind. Tell me what rides in it. You wish to find our gardener? I know that story, and where it ends. Chef, of course. The mag folk sought the gardener too, and our gardener did not want to be found. Our gardener knew what the mag folk would do, and they broke the world to keep themselves safe. The waters boiled. The land opened, the rivers rose, and we drowned. We broke the pain. We died with them. How could
Did we do this? Miért ezt Szápadál tette? A mere crack. We ripple in the lake. We cannot weep. We writhe. Why must we feel this again? There were so few of us left when the magfolk were at our doors. Yes, the gardener waits. Be clear-minded when you find them. Their ways are not the ways of people. You want a path to the garden? Pass this trial of the mind. Show me how clever you are. Ez ilyen kirakós jellegű lesz? We will know the breadth of your wisdom before we let you learn what our gardener truly is. Valójában. Whatever gets us answers must be worth it. Right? A trial of the mind. I wonder if there's a clever trick to it. Itt a víz az nem túl jó számunkra szerintem. Most kijövünk a barlangból? Oh, just find the right person. You throw in a flash. Mert az olyan. Majdnem fejbe vágott. Akkor nem csak majdnem, hanem úgy konkrétan. Ó, ez jó lesz. Oh, just find the right rhythm and then you throw in a flash. Menj oda, aztán vissza, és itt van szünet. Aha. Ezzel az ajtóval szembesültünk volna a másik oldalon, ha jövünk, így van, hogy ide nem tudunk
bemenni többet. Na jó, de amúgy ez hova visz most? Vagy miért? Vagy ki? Vagy ez csak ennyire? Nem. Ja, hogy... Aha. Értem, már látom. These ghosts aren't very helpful, are they? The dead should not keep secrets. Unless they resent the living. Perhaps they're just unused to visitors? Surely they'll warm up to us eventually. Igen. Jaj. Azt a... Hű, ez most pont szembe talált. Gyerünk. Jó. These traps. Ridiculous when you think about it. Well, this just seems unfair. Pedig azt hittem, ez lesz a megoldás, de nem. Ezeket befagyasztani? Nem tudom. Középső, alsó, felső. Középső, alsó, felső. Középső, alsó, felső. Középső. Na, jó, hát ez megvan. The Echidans are being less welcoming than I'd hoped. What did you expect? They're dead. They must be trying to protect their gardener. Still, this feels hostile. Don't worry. We're getting answers. With or without their help. Azt az mi? Ja, hogy ez egy pajzs. Aha. Ismét nagyon hasznos a varázslónak. Looks like a list of building materials. Probably for Nakukubel itself. Third time's the charm. Another door is revealed. Hát igen, 3 próba van. Ezt elmondták az elején. Judging by this mural, the relationship the Akita had with her god was complicated. Perhaps Apidal was a little moody? This mural almost makes me feel nervous. Majdnem idegesítő.
Jó, és akkor most jön a harmadik próba, ugye? You bear our gardener's mark. Igen. Somehow you've proven to have strength and wit. We now see what you represent. We know the truth of you. We cannot risk you causing another calamity. Mármint mi. One last time, and no more. This I vow. I, Katenrus, who was Tebaru Sonakis once, understand promises, unlike some. No more words. You have not earned the right. Finish your last trial. Perhaps, but you will have none from me. Okay. You come as a supplicant. You do not have the privilege of questions. Go. Hát mi nem könyörgünk. I wonder what's at the end of all these trials. Can't imagine it's good. Of course, these trials require a leap of faith. De legalább némi craft alapanyagot kapunk. De kíváncsi vagyok, hogy ez milyen próba lesz. Erő már volt, intelligencia volt. Ha. The gardener has grown roots into the Outlander. What do you truly seek with our God? Ahol a környékén sok kultúra díszíti templomát koponyákkal. Az istentelen voltak ez alól kivételek. Hát jó. Játszli. Well, seems like some of the construction crew had all kinds of fun. The fur on the back of my neck is standing up. Somehow you bested our trials. Like vermin, you persist. Like vermin, you endured. You kept your head. You live where worthier souls have fallen, but your journey ends here. Tehát veletekkel megküzdeni? Hesitation. Why do we smell fear? They are here to be found. Why? Why will they not free us? This is where you die, Outlander. We cannot risk you provoking the gardener and causing another calamity. Igen. Be that as it may, we still won't risk another. You must perish, Outlander. We will not have the Hát az, gardener break this bácsi land néni, nem again. tudom. You cannot convince us otherwise. Accusations like water. We do not recognize our face. The ripples break. What do they hide from us? Why do they turn away? Now, lay your life down. We will all rest quietly. The gardener
will not be disturbed. Hát pedig mi ki fogjuk szabadítani. We only do what we must. So be it. Prepare yourself. Worth and run! Ó, hogy te találta. Akkor először a varázslóval megy. No. Muszáj, hol vagy? Ott. Hú, ezek amúgy marha erősek. Ki kell szedni a varázslót, nincs mese. Az a baj, ez visszatölti az összesnek az életét. Tehát nyilván a többiek boldogok tőle, hogy kivégezném. Az a beszéd. Na, talán. Ez így nem működik. Jó. Hűha. Pusztulj, te marha erős vagy. Oh, and it looks like we got a prize on the table over there. Let's take a look, shall we? Milyen asztalon? Ja, hogy ott. Bar. Jó rég volt kinyitva. Porzott is egy kicsit. Játszli, ne tartsál fel, légy szíves. Tukiróka vagy, de ne tartsál fel. I've never seen an Akitan device like this. These mechanisms, they mark the locations of important sites. It's a map. Ever closer,
We must speak of this. A map? I can't believe it survived all these years. Just waiting for the right hands to pick it up again. Don't rush me, dearie. Ikeden isn't easy to translate, you know. So close. We reach. Find us in the Adra. Your gods said hello, didn't they? Go on then, deal with them. I need time to translate. Hát jó. Intellektus és észlelés. Jó legyen. Envoy, your god wants a chat. Come, we yearn for answers. Na, szia! Here. You heard us in the roots. You seek the garden. You know the way. But the Jabaru Sanakis, they turn from you. How can this be? Surely they would welcome you as kin, grafted from the same root. Ungrateful! They forget what we have done for them, how we loved them. We were theirs, and they were ours, and we told them to protect the wild and the green. In return, we promised to protect them, and we were true. Always, we protected them. We will not remember. We do not hide. Lies. The rot twists our memories, splinters them. Reflections in a night-swallowed lake. We lived in harmony. We were at peace, and then they came with metal bodies and murderous intent. We tried to stop them. We did not want them to die. We loved them. We tried. We loved them so much. We did not cause pain. The spirits lie. We loved them most. They twist our words. We will show you. Let us offer you another gift. A seedling of power. We will show you our favor. Wait. An intruder. The piercing light. She draws near. The wire. A razor in our throat. Stop her! We writhe. We bleed. She brings the purging fire at her back. She comes to trap us. Out! Out! Send her out! Set us free! Hogyan ért oda, hogyha nem tudja az utat? Vagy tudja az utat. Hoppá! Itt most mi történik? Wake up! Wake up! Kajak? Mizu? What happened? Are you all right? What did you do? Oh, really? It's hard to tell with all the dream thralls around. While you were unconscious, the Adra pillar was not.
A great deal of energy passed through it, to parts unknown. You can't hear all the dream thralls trying to get in now. What happened with Stop It All? Once we get past all these dream thralls, I'll be excited to see what scares a god. They're flooding the area, so I think it's a great time to leave. Now! The map points us to Galawain's tusks. We'll find the way to the garden there. We just have to find a godless tower on the southern coast, and boom! There's our entrance into the garden. We should talk to Marius. He knows the tusks better than anyone. Until then, we must ready ourselves for a fight. Protect the envoy! We should go. The dream scourge is upon us. It's worth the rot! Worth the rot! Deeply. Jaj. Néha érdemes elolvasni a küldetést, mert akkor rájössz, hogy csak futni kell. Méghozzá gyorsan. Let's finish this. Nem akarok veletek foglalkozni, ne haragudjatok meg. És most mindenki oda megy. Na várjatok már, kell itt kaja is. Tovább, nem állhatok meg. Ó, ti. Hurry in the brush! It's worth the rot! Leave before you worsen the situation. Na, ne szórakozzunk egymásra. Ruins are overgrown with corruption. We should burn it out before it spreads. You're a child playing at being a hero. You understand none of the forces at work here. The Circle of Archmagi has overstepped their authority. Again. This is not a problem to solve with cannons or steel. Na, mi van? Gondolom, amíg harc van, addig nem tudok velük beszélni. Jaj, csajok, szedjétek már le! Na, tessék, mehetünk. Na. Envoy, I hope you found what you were looking for, because those ruins are about to be a distant memory. How clever of you. This is a spring from which the Dream Scourge flows, injecting poison into the veins of the island. No, a cleansing fire. Poison or cure? Kérdés, az jó. Same poison we burned out of Fure Messiverno.
The only thing you burned was hope, and I am determined to get it back, even if I must take it from you. Charming. Stand by my side, and we can strike a blow at the Dream Scourge. And at Sapadal. An Inquisitor seeks answers, some through interrogation, others through prayer. I've been watching you, Envoy. You, who survived when so many godlike fell. I even asked the gods what made you so remarkable. And the burned queen opened my eyes to what you are. We knew the chaos of the living lands had an origin. How could I have known that you were its offspring? With good reason. Why should a tool know it's being used? There Anyukád are az two eszköz. plagues in the living lands. Help me destroy one, and the other will follow. Ashes. Nothing of the Akita will remain. We may not burn out the Dream Scourge here, but we can burn out its symptoms and take the fight to your patron. Spirits cry out, bury the fire, but still they rage. Hubris. She assumes a great deal about a force she barely understands. Always thinking with your sword. You zealots never change. I happen to like these ruins. They've been very informative. Without them, I'd never have learned there was a new god in the living lands. Another reason why they should be destroyed. Sapadal is dangerous, but an archmage is more unpredictable by far. I do love it when people choose to listen to reason. I have an alternate solution to the problem at hand. Na mégpedig. This should be amusing. I am not talking to you, am I? Don't interrupt me. Don't make me separate your skin from your muscle. I can sever the connection between the Adra in the ruins and the rest of the living lands. It will isolate the dream-scourged essence and halt the creation of new dream thralls in Shatterscarp. But those that exist will remain. My solution will end the plague in this region, I believe, and keep Ludwig from having to do terrible things to those nice ruins. I knew I liked you for a reason. Yes, there is a catch. It's also what you may call a large one. Severing the Adra will require the use of a truly immense amount of essence, which, well, will result in a few deaths. A few deaths? What about Quilici? And the other Furians? And Quilici? Gods, you're right. A gentle sleep. One moment day, the next, a poppy's dream to carry them to the Garden of Night. They would feel no pain.
I'm so very glad you recall. Yes, exactly. Very concisely put. You also will not enjoy hearing that it may cost a few dozen deaths, possibly even 100. There is no control over who will perish in the process. But it will stop the Dream Scourge from spreading in Shatterscarp. No new Dream Thralls will be created. Ringrim is one of the smartest people alive. If she says this is the way, it's hard to argue, no matter how much we might want to. It's not an ideal solution. But it is easier to save a life when you've amputated the necrotic limb, so to speak. Hát ez mondjuk így kemény. She would sacrifice the very people we're trying to save, and for what? Not even to destroy the Dream Scourge. Merely to slow it down. Destroying the ruins and killing the Dream Thralls within is also a short-term measure. Ludwig's solution will eventually result in the same number of casualties, possibly even more. If only the Inquisitor was as astute as you. Regardless, you're correct. So long as the Dream Scourge exists, more people will become infected. And the infected will take more lives, and this will continue indefinitely. She has no idea what the consequences of her actions might be. And neither do you. Envoy, I want to show you something. Mit? Na, látjuk a fejedet végre. Aha. I swore an oath to my goddess. A solemn vow that I would give everything in service to her. Even myself. And I did so, gladly. Sapadal wants the same devotion from you. The only difference is, you never had a choice. Huh. Look at the consequences of their stewardship. Plague, calamity, death. The living lands deserves better. Envoy, we have an obligation to scour Sapadal from the living lands before they destroy us. Starting with these ruins. Whatever you do, make sure the decision is yours, not theirs. Sapadal will poison your judgment if you let them. You owe Sapadal nothing, and yet they demand everything. That is not devotion. It's cruel. What an amateur. She accuses Sapadal of what she intends to inflict on you. Don't fall for it. Yes, quite difficult to decide whether to believe your new god or the angry skeleton actively threatening us. Godlike. I leave the choice to you. Both options will bring harm. The question is, which will bring more good? Oh, what a relief. You really scared me there, Envoy. I don't like our options, but maybe we can learn something from this one. Igen, ez a Let's just játék hope nagyon Quilici hosszú. is all right.
So be it. Sapadal's hold over you is stronger than I suspected. Prune, strengthen the living leaves. We twine. Attune your soul to Sapadal to Ezért jók a assist my szerepjátékok, focus on legalábbis én the ezért archive. szeretem őket, mert hogyha You're jó the only sztori one van who can do aláírva, that akkor part. And az nagyon, Come, hát hosszú is, help meg me. élvezetes is. I think you'll enjoy this. Elég nagy csavarokkal, mert ez a választás is azért elég kemény szerintem, hogy kiket öljünk meg. Mert gyakorlatilag itt most arról van szó, hogy több százan meg fognak halni. It wasn't supposed to claim our people! I can't believe the Inquisitor allowed this. Hát most itt egy pára meghaltak. Why are we deferring to that maniac Ringgrim? I am delighted to have been right about you. I was hoping you'd have the cold logic I wanted to see. We've dealt with the Dream Scourge, but you'll still have some cleaning up to do. Now that I know this was all because of a new god flailing in their cage, the Living Lands is no longer of interest to me. I'm sure she will try. She seemed quite incensed when she left. But that is for you to wrestle with. I'm done here. However, I have one final question for your young wizard. For... me? You have shown a great deal of talent, Yatsley. Few can harness so much essence with ease. I could use your assistance. And the companionship. It's really dreary being alone. Should you wish to return with me, I would happily take you on as my apprentice. The rest of the circle do not often visit, which is good because they're tiresome. You, however, are a power worth shaping, and rather delightful to boot. Well, obviously, I'm... Wait. Really? You want me to... Wow. That would be... amazing! Végül csak akkor valóra váll, amit szeretne. I have to think about it. At the very least, the envoy would be lost without me. And so would my lover. Though the idea of finally devoting more time to magic is... tempting. In a different life, I might have asked you to come with us, envoy. And don't worry. My work will still be here when you're done with your godlike's quest. Whatever you decide, it will be some months before I depart. You know where to find me. Be clever, godlike. Don't think too much with your heart. Na, hát... No progress without sacrifice. This magic makes me finnish. Akkor lényegében lezártuk ezt az egészet. Éha. Most kell visszamenni majd a város. Hát Inquisitor, te... mindegy. Why are we deferring to that maniac Úgy tűnik, hogy boldog. Na, de nem, itt most mentés van, aztán... mennem kell, mert van egy csomó dolgom amúgy. Kilépés az asztalra. Hello. Na. Mára, vagyis hát most arra ennyi. Este jövök majd még vissza, természetesen. Folytatjuk tovább a kalandot. Kivéve, hogyha ma én is el tudom kezdeni az Assassin's Creed-et, erre azért van esély, majd meglátjuk.
korai hozzáféréssel nem biztos, de talán ma. Ma még megkapom a telepítés lehetőségét, és akkor jó. Ha nem, akkor ezzel megyünk tovább este. Úgyhogy, ja, köszönöm, hogy ma is itt voltatok. De este találkszunk, akivel találkszunk, illetve most délután feltöltögetem a tegnapi meg a mai streamet is YouTube-ra, úgyhogy ott visszanézhető. Ja, na most így hirtelen így ennyi jutott eszembe. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, a YouTube nézőknek is, hogy eljutottak idáig, és folytatjuk tovább. Addig is jó pihenést, jó étvágyat majd Lady a kajához. Este várom a véleményed róla, és ja, szép napot addig is. Sziasztok!